Amikor véget érnek a kapcsolataim, mindig ugyanazt a kérdést teszem föl magamnak. Miért nem voltam elég? Lehettem volna nőiesebb, vagy támogatóbb, vagy kitartóbb. Mindig magamban kerestem azt, amit lehet, hogy nem is kellett volna. Hiszen én is csak egy ember vagyok, hibázok és hibázni is fogok. Nem vagyok tökéletes, és soha nem is leszek az. Hiszek abban, hogy a hibáim ellenére ugyanolyan szerethető vagyok, és szeretetre méltó vagyok. Nehéz elfogadnom, hogy a kapcsolataim nem csak rajtam múlnak, hanem a másik félen is. Nem csak a jó tulajdonságaimtól leszek én az, aki vagyok, hanem a hibáimtól is. A hibáimmal együtt, amiket elkövetek újra és újra. A dolgaimmal együtt, amiket már az elején megtanultam. És azokkal együtt, amiket lehet sohasem fogok tudni megtanulni. Jelenleg fogalmam sincs, hogy merre tartok és mielőtt állok, de azt hiszem, ez a legszebb rész az egészben. Felfedezni, hogy ki vagyok valójában, milyen hibáim vannak, és hogy azokon dolgozhassak. Közben pedig a lényeg az, hogy megéljem a pillanatot. Megéljem az érzéseimet, legyen az jó vagy rossz. Most nem igazán tudok azonosulni azzal a jövőképpel, amit egész életemben